Ma hajnalban a Csongrádi rendőrkapitányság járőrei észlelték, hogy tűz ütött ki a Körös Torok vállalkozó udvarában, azonnal értesítették a tűzoltóság munkatársait, akik a helyszínre érkezve meg is fékezték a tüzet. Hát úgy volt kérlek szépen, hogy a Kálmánnak kimentünk, mert a pityó eközben hozta meg a benzint, tudod, mert az olajjal kevertük. Szétbasszunk kint mindent, more. Hát nem is ezt akartuk először fölgyújtani, hanem a polgármesternek a házát, tudod, a feleségével együtt. Hát azt mégse az lett, mondom, gyerünk ki a Körösre, azt akkor csináljuk egy kis fesztivált. Mert ott nagyon szeretnek bulizgatni, azt mondom, most már nem lesz itt buli, a kurva anyátokat, érted, more? El nem tudod képzelni, olyat robbant, érted, olyan szinten robbant, hogy el se tudtuk, hogy hova fussunk, értelem, ijedtünk be. Még ilyet nem robbantottam, azért mondom. Még a báránybőr, amiben kiment az ica, az is fölgyulladt a faszba. Nem tudom, milyen vegyszert hoztak a fiúk, de nagyon ott volt.